Na akkor mi a mai menü? Mit választhatunk? Makró, téged választalak! Belehalok. Ebbe én ma még. Biztos behalok. Választották utat? Ja, de vodka. Nem mersz. Nem mersz. De én már választottam. A Deepmatch kezdődik. Haló? Tudod, hirtelen kilépte mindenki. Tudod, kifogyna a szerver, aztán csak mi maradnánk ketten. Mert volt olyan, hogy ezért kifogyott a szerver. Figyelj, leállt a szerver. És... Hova? Mattel 0-5 után. Megkinyitom a ládát, olyan volt egy aranyalma. De jó, hogy megint elmentél. Enyém. Jaj, itt egy gyerek, jaj, de nem tetszik nekem. Jön egy gyerek, jaj, Ádi, ez így nem tetszik, gyere vissza, nagyon jössz vissza. Jövök vissza. Álljál meg ott a seggedemmel, jövök utánad. Itt vagyok. Jó, ott. GP Master, meghaltam. Nem, mert... Jaj, GG. Kapsz egy aranyalmát szépen. Kaja kell. De itt volt az a Máté gyerek. Jó, az nem érdekel, ezt nyakon vágjuk 3-szor. Én megyek slútolni. Gyere ide. Itt volt a Máté gyerek. Jó, de én most átjöttem már a másik oldalra slútolni, gyere te is. Jó. Melyikre? Hát a tó másik felére. Az kom. Most kom. De én nem szarozok, én már futok. Loholok. Kéne mentő, PLSD. PLSD mentőt kérek. Mindig szokott lenni mentő, nehogy már most nincsen. És nincs, belehalok. Hát ebbe... Itt van a mentő. Na, volt végre egy golden lepül. Na, pakolázd le. Nem mész. Jó, nem. Azt megkapod. Nem kell. Az így meg a nyilasz kellhet. Hát, nekem nem, és az életben nem tudtam ilyeszni. Nyilászni. Nem találtál el. És nem is akkor azt tudom. Ender Pearl. Gyere vissza ide az elejébe szerintem. Nézzünk vissza izébe. Spannra. Itt van 2 gyerek szarszettel. Gyere. Gyere utánam. Gyuszi utánam. Ezt a gyereket 3-szor nyakon vágtam. Hát ez a gyerek mi? A redvásretket csinál. Azt meg megkapott te. Lokillek. Jó tett? Nem. Bakker. Szép. Na akkor most rendezkedünk. Na, elment a HP-m. Regipoti, nem volt regipotijuk. Akkor most üljünk meg a picsánkon, hogy legyen HP-m. Mert én a másik... Loop HP-m van azért, mert előttél a hegyről. Hát, én csak segítettem. Kösz a segítséget. Jó segítség volt. Hardba. Loop hard. Gyere, jégbarlangba. Ügyegesbe, jövök. Jégbarlangba, mert itt lehet, hogy... Jövök. Van egy endős barlang. Az egyem nekem is van. Itt lootolom fent a fán a cuccokat. Jó. Én meg ezeket lootingolom. Csak hal. Jó. Alattad egy gyermek, Ádi. Jössz szépen ide, nagyon gyorsan le. No, ez itt megkapod. Ne! Hullottam. Én hullottam. Én. Jó, GG. Mögötted a másik. Gyere, fal mögött. Megkapod, megkapod. Nem kell. Jó, ez is hullott. Tessék, aranyalma, másik. Van már 3 diám, hülye. Szépen kicsapjuk őket, de mindegyiket. Most segítsek, vagy ne segítsek, dönts le. Na, figyelj, nézz hátra például, mert itt szemet elek. Azt mondja, hogy 2v1 és... Kit érdekel, kicsaptuk, az kész. Van aranyalmám pluszba. Mennyi? 1. Jaj!
Jó. Jön egy gyermek. Jön egy gyermek. Hát akkor mit csinálsz? Vagy védj be, addig beállítom az FPS-t. Yeah! Na, nekem még olyan görcsölődik a kezem, te. Figyellek. Na, azt az aranyalmát szépen ott is adod. Lerágom a kezedből az aranyalmát. Áú. Meg go tovább. Nem, menjünk vissza spóra, gyere. Visszaspan. Ja, de nagyon laggolok, úgyhogy ki fogsz majd csapni. 8-an azért még vagyunk 8-an. Tesco-san PvP-zel. Tesco-s kifli. De ez jó az a Tesco-s PvP. Tesco-ba vette. Tesco-ba vettem a PvP tudást. De még mindig ezen szakad, hogy kicsi vagyok, székre állok, passza meg onnan se látok. Szól, ha jön gyerek, beelszom az arja, amit aztán go. Jövök! Ja. Ne vigye. Ott a mentőcsomag benne. Ne csesz már föl. Templomban még nem nyitottuk ki a ládát, tegyek. Tényleg tegyek. Ó, itt van mentőcsomag. De hogy te milyen templomról beszélsz, mert én másik templomot ismerek. Mutam már még PLSD? Neked melyik a templom? Ez. Ez. Egyel arrébb van a templom, te hülye. Hogy a kaját. Visszajössz kapsz. Minek neveztél engem? Az, hogy visszajössz kapsz. Itt vannak, egyel hátrébb. Gyere. Jelentkezett, Denis MC. Yeah. Jó, most nem most szopizzál, jó PLSD. Hol vagyok? Hát én már futilok visszafele. Ne! De! Bejössz te is. Na, azért döglök meg, mert lusta vagy helperelni, akkor nagyon nyakomba leszel vágva. Heten vagyunk már most, akkor ez most így össze tud jönni. Gyere, spóra. Ott a gyerek! Valami tebra, vagy sziber. Na. Fut! Futilok én is, jövök. Jó, Zsákos utcába fut, szóval. Hadd az enyém. Beloptam. Beloptad. Ennyi. Yeah. Easy. Aranyalmát PLSD. Easy win. Nem volt. Van egy dia PLS. Egy dia, persze van 2, gyere. Na. Jó. Fölvettem, ugye? Akkor most bevédelek. Illetve te engem. Észre se vettem, hogy van több is nála. Annyit a hanyalmából. Ja? No. Csak ez olyan a hanyalma, tudod, amivel támogatták. 100-as Ali? 100 forintos. Bevédesz? Kicsit vágos. Hátad mögül dobálja az ütemeket. Muris. De nagy. Hát kicsit buggoltál. Na. Hát más is kadod. Mi? Gyokike. 6-an vagyunk, ez összejöhetős. Jak. Na még egy. Ja. Megölték a saltjolót, ez az. Yeah. Már egyszer kevesebben vagyunk. Na most még mi ketten kihalunk aztán. Még egyszer kevesebben lesz. Nem leszünk. Hát mondjuk talán veled, de. Van izé még a hanyalmamat, ki kell. Ja, de vodka. Van 9-em. 9? Mi az ilyen támogatós? Ja, támogatós. Támogattál arany. Támogatta Csari almával. De, hogy nekem... Gyerek! Hun. Sehol. Ja te, Max te. De te nem jössz hátba. Gyere föl hegyen. Lehet, hogy ott van. Hegyen, völgyön túl. Bom, kenyér. De hogy küteltem szét a fejét? Hát figyelj, de jó, hát én is segítettem. Hát, egy picit. Picuit. Egyet beleütöttél, aztán... Hagyd az a gyerek úgy lekitelte a pofámat, hogy ilyen fél HP-mat leszette. Tényleg? Aha. Az összcsíkból a felét elcsorta. Az mekkora lenne, hogy ha ütöd a gyereket, akkor elveszi a HP-dat, és elfűzi a HP-t, és odaadja neked. És soha nem lehetne meghalni, mert egymást kriteljük. Megyünk valahába, vagy menjünk vissza spóra? Nem tudom. Szerintem go vissza spawn.
Spavnyel. Van iránytűt. Ó, újra lesznek töltödve. Na, ezért fognak jönni sokan spawnra. Kéne mentőcsomi, én annak örülnék. Löklek. Nem lököl. Lüklik. Nem Lüklik. lüklik. Nem lüklik. Go spawn, go spawn. Stop! Amikor leestem, csak egy időt fogtál az életemből. Az? Könnyű esélyes csizma talán? Feather Falling egyes csizma, nem? Véletlenül? Hogy vannak tört? Ó, mentőcsumi kapásból. Nézem lent. Dia. Kell dia? Még egy dia. Nem. Még egy mentő. Még egy mentő. Mi van? Itt jönnek, jászkodnak. Jó, én aranyalmázok közben. Hol vagy? Eldobtam az Enderpearl-t. Jó, hányan voltak? Jó, hát akkor én megyek ide-vissza. Menjek rájuk. Csak szóljál. Jönnek. Jönnek rá? Au, engem meglőttek. XP ez nem kell. Jalt meg. Nem, én nézítem a mentőcsomit, volt 3. Megint regi poti, jó, akkor szervú. Itt a gyerek, gyere! Vigyázz! Ketten hátból. Ádi! Help! Gyere! Fut a gyerek. Hát nekem nem fut, nekem hullik a gyermek. Jó, behullott, jó, behullott. Tessék, itt van. Van 5 diám. Jaj, hülye, ez nekem kell. Hülye. Menjünk. Várjál. Menjünk már rá. Csinálok csizit magamnak. Ott van, ott fut, vigyázz! Látom! Kevés HP. Hogy 11 Enderpearl-ön van. Sorry guys, de én most elmentem. Aj. Jaj, hülye! Jaj. Föl kéne regenerálódnom. Annyi potin van, mint a red. Kicsapom ezt a szabógyereket. Jó, jövök én is már. Na, itt amúgy egy gyerek, aki engem meg akar nagyban öllegelni. Várjál, tiéd megkapod. Helpelek. Enyém, átveszem, jó? Jó, ennyi. GG. Hát, egy 2 játékos. Na, kilépett. Ketten maradtunk? Jé, tessék itt egy aranyalma, ha kéne. De nem, még ne! Pie! Nem! Deathmatchbe! Ádi PLS Deathmatch. Jó. De úgyis te győzöl meg aggoló. 5, 4, ja, majd ha kezdődik. Kell regizned? Ne zavarja most senki. De, Léci? Jó, akkor ne. Jó, akkor ne. Jó, oké. Miért? Mit akarsz? Ó, belaggoltam azért, hogy csak hány HP? 3 maradt. Na szóval köszöntöm szépen a fegyelmet, én Slash voltam.